A 20. ok, amiért az autókat szeretjük, az az, hogy szép a hangjuk. Ha a többi 19-re is kíváncsi vagy, gyere hozzánk tanulni. A múlt. Iskolánkat 1950-ben alapították, és már a kezdetektől 10-nél több vasipari szakmaoktatása folyt itt. Ekkor a 13-as számú szakmunkás képző, majd a Frankel Leo szakközépiskola nevet viseltük. A 60-as évektől egyre inkább az autós szakmák kerültek előtérbe. 1985-ben költöztünk a mostani épületünkbe, az Arany János utcába. 1989-ben vettük fel a magyar autóipar nagy alakjának, Csonka Jánosnak a nevét. Hagyományainkhoz híven azóta is autós szakmákat oktatunk. A jelen. Iskolánkban az alábbi szakmák közül választhatsz. Autószerelő, karosszérialakatos, járműfényező, gépjárműmechatronikus, autótechnikus, hegesztő, továbbá szakgimnáziumi osztályainkban szerezhetsz érettségi bizonyítványt. A jövőnk. A jövőnk te vagy. A többi hozzád hasonló diák, aki úgy dönt, hogy nálunk szerez piacképes szakmát és versenyképes tudást. Látogass el a honlapunkra, ha kérdésed van, írj vagy keresd minket személyesen. Szóval, ha a többi 19 ok is érdekel, gyere hozzánk. Csonka, jól hangzik.